Update, hogy mi történt a komposzttal. Ez a diófa komposzt. Az előbb egyébként Ricsike feküdt ott benne. Jó melengeti őt alulról. És ez az, amit most ki fogok szedni. Egy kicsit átszitálom. Az a baj, hogy nincsen szitám, úgyhogy egy gereblével próbálkozok. A komposztot mindjárt egy kicsit átszitálom ezzel a gerebjével. Egy-két tojáshéj, ami maradt benne, ami nem humuszolódott el. És viszont elkezdett szemelkélni az eső. És még dél sincsen, ma paprikás krumplit akarunk bográcsba csinálni, hát remélem, hogy nem kezd reszakadni. Hát mindegy, hogyha igen, akkor maximum otthon főzzük meg, de nem terveztem túl korán hazamenni, úgyhogy remélem, hogy nem. Na mindegy, most ennek nekilátok. Ja, egyébként az történt, hogy kijöttünk, és Vandának, ahogy adtam a kajáját, az üveg volt a kezemben, és akartam neki a tálkához lehajolni, ő meg ugrani föl a... Valaki dumál. Ő meg ugrott föl az asztalra, és összeütköztünk, és a fejét bevárta az üvegbe, de annyira szegénykém, hogy elrohant, és megsértődött rám. Úgyhogy kellett egy fél óra, amíg kiengesztelődött, de nagyon rossz érzés volt, mert azt hitte, hogy bántottam szegényként. De most már kibék.
remélem ti is otthon vagytok, és nem mozdultuk ki otthonról. Ma március 20... nem tudom, hanyadika van. Kicsit összefolynak mostanában a napok, de az a lényeg, hogy miniszterelnökünk ma jelentette be, hogy részleges kijárási tilalom lesz, illetve kijárási korlátozás, ami ugye nem ugyanaz. Hát nem tudom majd ez, hogy fog kinézni a valóságban, ezt majd meglátjuk. Most Pomázon vagyunk, és hát nagyon remélem, hogy legalább heti egyszer ki fogunk tudni jönni, mert hát macskát muszáj lesz etetni. Anélkül nem megy. De például a szüleimmel sokkal-sokkal ritkábban találkozom, tulajdonképpen csak most, hát annyi a kockázat, hogy egy kocsiba ülünk, de semmi pusziszkodás, semmi ölelkezés, ami egy kicsit nehéz, mert egyébként nem vagyunk ilyen nagy ölelkezős család, meg puszit is tényleg csak találkozáskor adunk egymásnak, de most már így hetek óta ez hiányzik. Na nem baj, majd eljön az idő, amikor újra. Igen, ma kint vagyunk, itt fő a borsóleves, hamarosan kész van. És itt akartam még mondani, nem is tudom, azt hiszem ennyi. Úgyhogy ez most ilyen kicsit szedett-vedett vlog lesz, mert a múltkori, amikor a komposztot csináltam, ugye azzal kezdődött a videó, vagy hát úgy is látjátok, hogy hogy. Közben itt szól a retro rádió, remélem, hogy nem lesz copyrightos. Szóval most csak ez a kis rövid vlog ennyire futotta, aztán majd lehetséges, hogy folytatom később. Egyébként, ha valakinek hiányzom, hiányoznak a videók, vagy látni szeretne, a TikTokon megtalál, mert ott sokkal-sokkal aktívabb vagyok, valahogy mostanában rákattantam, és ott ilyen mindenféle vicces videót veszek fel. A saját szórakoztatásomra, de van, akinek tetszik, úgyhogy akinek nem tetszik, az nem nézi, körülbelül így vagyok. Oh, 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 oh